Sziasztok srácok, én Patrik vagyok, és most a napokban olyan megtetszett így videókban a Plouge Inc. nevezetű játék, mire még kell kiejteni, és ha már gépre lusta voltam letölteni, gondoltam telefonra gyorsan letöltöm, és kipróbáljuk, hogy milyen. Lehet, hogy próbáltatok, én még nem. És ebből lehet sorozatot akarjátok. Írjatok a kommentbe. Vagy csak nagyon lájkoljátok be, ha sok like lesz rajta, vagy jó komment, vagy sok komment, akkor lesz belőle a második rész is, meg harmadik, negyedik, ötödik, hatodik, hetedik, nyolcadik, kilencedik. Na, kezdjük is a játékot. Play. Plouge, nincs más. Welcome to Plouge ENC. Pont felkiáltójel. Would you like to play a tutorial to teach you? Ja, hát a tutorial, igen, kell tutorial. Mi legyen a neve? Amúgy nem tudtam megmutatni már. Miért? De az lett a neve a vírusnak, hogy like and sub. Welcome to Plouge ENC. Inknek fogom ejteni meg jobb. Úgy most meg kell igen, ez az, amivel meg kell lőjünk embereket. Szóval elvileg valahol le kell tennem a azért, hova tegyem le. Gyerünk ide! Tökéletes! Indítás! Oké. Infected 1, 2. Már 2 ember meg van infektelve. Nyilván jobb lehet játszani, szóval lehet, hogy legközelebb gépen kell játszani. Látom többen. Mit csináltam? Ja, itt valamit csináltam. Így gyorsabban. Azaz! Ott valami történik! Ott már pirosodik! Nagyon jó. Dise a se. Oké. Transmissions. Ott a S betű nincs a végén. Itt kot. Nem érek vissza. Birka. Evolve. Oké. Evolváltam egy birkát. Evolváltok 13 DNA pontért. 2-es birkát. Madár az mit tud? Én gondolom az, hogy a madarakat szállja, aztán vírus terjesztenek. A galambok alapból terjesztenek. És csak itt a lájkolja és feliratkozz vírust terjeszti. Ugye az azt jelenti, hogy akire rászáll a vírus, az alapból így automatikusan lájkol és feliratkozz rám. Flight 291 is now boarding. All passengers, please proceed to gate 4. Igen, nagyon jó. Ott remeg a kép! Remeg! Zoomolni kell.
olvastam el. Conan. Ja, hogy zoomolja ki. Értem. Szeszedék hülye vagyok. News. Ok. Sajnálom, Új-Zéland. Nagyon sajnálom. Még több ilyenes pont. Közben a valóságban visszamászkálok. Tetszett a videó, iratkozzatok fel, és nyomjatok egy lájkot, és összeszem másokkal fölösre. Nem de nekem jól lesz. Iszok egyet. Ez pétkalom. Russia. Mi van Russiában? Russia még életben van. Ilyenek fogom nevezni. Aha, Russiában még sokan élnek. Itt is sokan élnek. Főleg úgy, hogy 0 halott van itt. De... Hagyd már abba! 99% életben van. És 67 halálja, mi? 600. Nagyon jó. Abba hagyhatnánk a tutoriált, mert már unom. A tutoriált. Itt közben a háttérbe vágok egy videót, amit ti már láthattok, én még nem. Én is láttam a vágott videót, mikor megvágtam. Ez még itt nincs semmi. Még nem csináltak meg a izét, a Potion of Health. Közben a háttérbe köhögnek. Nem itt a valóságban, hanem a játékban. Hagyd már békén. Nagyon jó! Jó, vennem kéne ilyen. A tűzőt is meg tudom betegíteni. Olcsó. Olcsó, mint a agyat is. Hát, mondjuk az nem lesz túl hasznos, mert agyatlan. Galambokat akarom én ebből válni. 2-es és van pénzem. Galamb tökéletes. Azért, mert a galambok azok általában gyakoribbak, meg mondjuk a patkányok is. A szúnyogokat kellett volna. Mindegy. De a galambok is azért elég ritkák, főleg olyan városokban. Falukban nem olyan. Én nem sokat láttam faluba. Viszont szoktak repkedni a városokba. És akkor itt megfertőznek mindenkit, és akkor az valóságban nem jó, de itt a játékban jó. De itt a valóságban ne fertőzöm meg senkit, főleg ne engem. Titeket sem, mármint, hogy megfertőznek titeket, többen néztek a videót, mert nem mentek sem. Ja, mármint, hogy nem beszéltem semmi, én nem is soha. Itt még látni dolgokat. Tökéletesítések. More infection 10 EV. Nem. Láttátok ott ki volt írva, hogy like and sub. Az ott az a neve a izének. Like and sub, ott van oda írva, hogy in normal check-up the doctor in China found a nev disease which has been named like and sub. Down.
Ott hell. Kész jó amúgy. Olyan jó pixeles, de legalább mindenkit is befertőznek. De szeretem a világot. Olyan hülyék. De mi? Nem, ti nem. Én szeretlek őket, mert én tetszik. Inkább a problematikák vannak. Az nekem jó. Már ennyi halál van! Na, veszek inkább valamit erre. Na, itt a simpomba, vagy a abilities-be. Ilyenkor nem szokott, mostanában nem szokott túlesni, de az Magyarország problémája. Attól még lehet, hogy más országokban, itt mondjuk Kínába esik a hó. Vaszkor. De oké. Szóval megvesszük. Ezt itt. Beéresszük. Akarom divolvolni, de nem akarom divolvolni. Mi kell? Szemgolyó! Ez szemgolyó? A logója lehet, hogy szemgolyó, de nem a szemgolyóval van. Izóm. Ugye a logók alapján rákattingatok milyen dologra. Az a jó ebben a játékban, akiket amúgy én néztem, azok amúgy tökre okosak voltak, én meg tökre hülye vagyok, és akkor így nem tudom, hogy pontosan mit kell csinálni, csak csinálom, amúgy olvasni nem olvasok semmit. Amit elolvasok meg, nem fogja meg fel az agyam, mi történik olyankor, amikor olvasom. Kell ilyen... Ja, tudjátok, srácok, néha kell olyan videósokat is nézni, akik nem olyanok, hogy egyből megoldanak minden szuper okosak. Kell néha engem is nézni. Aki szuper hülye. És hogy idegesítő, hogy folyamatosan feljönnek ezek a... Nem kell felszedek, hanem ezek nem kellene, nem. Majd. Japán leadingolt global Zure effort. Igen. Angol tudás level 1000. Ott nem jó, az problematika. Nem áll. Mit csinál? Úristen, ne! Ma 12%-ban megcsinálták azt a vegyszert, azt a ellenszert. Van egy olyan egy újabb verziója, amiben meg kell gyógyítani. Azt, hogy ez egy picit aktuálisabb. Nem aktuálisabb, de valósabb szerűbb és sokkal jobb, mert nem megöljük az emberiséget, hanem meggyógyítjuk. Amúgy oké, itt vannak ezek, de a többi része hol van? Mindegy. Fertőzzük meg Amerikát. Az már meg van fertőzve, oké. Közép-Amerikát lefertőztük. Jaj, te... Közép-Amerikát kinyertük szerintem. Jó, nem teljesen, szóval még léteznek, de már nem sokáig. Már mennyi fontom van, ha vegyünk néhány dolgot, ha figyelj. A bárányok még nagyon jól érzik magukat, meg a patykányok, azok nagyon jól érzik magukat még. Ó, azt a túnyogok a legjobban érzik magukat. Meg ezek a izék is. Kép alapján mindent. Isten pénzem. Most én megvettem egy csomó dolgot. Hát, hogy így a állatfertőzésekből így csomó ember így belehalt. Nézzük meg itt ezt a részét, meg de hát ott kiírtottam ezt írtottam néhány embert, hogy értitek azt, hogy oda néztek arra a kis Deod felirat alatti számokra, olvassátok ki, légy szíves, amúgy meg 119.174.318 embert voltam meg itt.
Kínába. Helmpilag. Tom, mutatod. Nem érdekel. Miért nem vagy megfedő? Körbe ment rajtad 30 hajó meg repülő. Hajj már meg, hajj bele. Volt. Amúgy várjál, most nem jó. Nem jó, várjál. Ott az ellenzet, valami ellenzet, megöljük. Valami van olyan? A csapból folyhatna vegyszer, nem vegyszer, hanem az jó a vegyszer, nem minden vegyszer, de ez a vegyszer jó akar lenni. Nem, valami rosszat csinálnak. De mit csinálnak ezek? Ne csinálják! Morocco Close All Hospital! Ja, hogy vezetni? Miért? Nem. Csak Red Rain! Most nagyon sok a dolog! Nem jó! Gyógyítsák meg az embereket! Készvette! Nem jó! Ez nem jó, várjál! Ilyen béna nem lehetek, vegyünk meg még valamit! Nem, baba! Na, halljatok bele! De a harang nektek szól, nem nekem, állj! Nem ezt akartam amúgy. És mit kiléptem? Nem? Ki is léptem, nagyon jó. Lehet tenni ilyen izéket is. Baktériumos spórokat, ne vegyetek. De vegyetek, de minden. Srácok, ez a videó ennyi volt. Kicsit kiégtem. Hát nem sikerült, és ki is léptem véletlenül, az gombot nyomtam lehet. Mindegy. Sziasztok, jó volt veletek.